Szevasztok, Rikári vlog. Jelentkezem a KCV-ről, a 24-es villamosról. Majdnem elfelejtettem, hogy már itt el akartam kezdeni a videót, és most egy nagy utazásra invitállak benneteket. Sötétben indulunk, mint láthatjátok mögöttem, és visszaérkezni is sötétben fogunk. Egy nagy utazásra fogunk menni. Itt a keletibe fogunk felülni mindjárt a vonatra, és ide is fogunk késő este visszaérkezni. Ezzel a KCV-vel jöttünk, 1354-es, és Advent Express-szel fogunk ma utazni, nevezetesen Budapest és Zágráb között. Ugye Zágráb az, amit nehéz egy nap alatt megjárni, pontosabban ilyen utazási irodás külön buszokkal meg lehet, de én ugye ezeket a nagy távolságú buszos utazásokat nem szeretem, ma pedig közlekedik egy ilyen vonat, amire ugye lehet jegyet venni, és így egy nap alatt meg lehet járni oda-vissza. Hát villámlátogatás lesz, mert körülbelül 12 órát fogunk vonatozni, és kb. 5 órát leszünk ott, de hát ezt így lehet megoldani, különben egyébként egy hosszú hétvégére lenne érdemes elmenni, normál menetrend szerint. Nézzetek, milyen kocsikból van kiállítva a szerelvényünk. Ilyen kusett kocsik vannak összerakva, és 10-essel végződik, legalábbis van rajta kusett kocsi is. Ezek azért valószínűleg kényelmesek lesznek, bár ugye azért feküdni nem fogunk bennük. Bár lehet, hogy hazafelé lesz egy kis szundikálás, mert azért elég hosszú az út, és elvileg van étkező kocsi is a vonatban, és szépen még van időnk, végig megyünk, és megkeressük a helyünket. Az enyém a 3-as kocsiba szól, és megnézzük, hogy milyen mozdony húz minket. Itt az étkező, itt szeretnék majd sok időt eltölteni. És ide nézzetek, van a vonaton egy ilyen horvát stokk is, és úgy nézem, hogy az enyém egy ilyen horvátba fog szólni. Pedig a kusett kocsit azt szívesen kipróbáltam volna, ugye nem szoktam kusett kocsival járni, mert hogy ha megyek, akkor hálóval megyek, vagy közelebbre ugye ülőkocsiban, és ez a 3-as lesz az enyém. És itt a felirat. Meg fogjuk nézni a karácsonyi vásárt is, és akkor itt a fülkésbe elvileg ablak mellé szól a jegyen. A Vörös Sándor emlékére felmatricázott 22-es Trax fogja a vonatunkat húzni. És akkor egy ilyen kellemes 6 személyes fülkében kaptunk helyet, ugye én az ablak mellé, egy ilyen horvát kocsi, oda nézzetek, ott tükröződik Rikári, és kaptunk egy ilyen tájékoztató, ilyen füzetet Zágrábról, úgyhogy a látnivalókat ebbe meg tudjuk útközben nézni, hogy mit érdemes megnézni, bár én már ugye otthon tájékozódtam. Köszöntjük Önöket a Zágrábig közlekedő Zágráb Advent Express vonatunk feljelentetén. Járatunk menetrend szerint csak Budapest-Kelenföld, Székesfehérvár, Siófok, Bonyód, Balatonszentgyörgy, Nagykanizsa és Gyékényes állomásokon áll meg Zágráb-Lábnyit haladó az égállomásunk előtt. A vonat közepén étkező kocsi közlekedik, ahol szívesen látszák. Rutinosan, indulás után azonnal átjöttem az étkezőbe, hogy kapjak helyet, mert már jártam olyan különvonatos utazáson, hogy éhen maradtam. Most azért bebiztosítottam magam, mert amúgy csomagoltam szendvicset is, de hát ugye mivel időben átjöttem az étkezőbe, ezért kapni fogok reggelit, a szendvics meg inkább tartalékba lesz.
Köszönöm szépen. És akkor időközben ránk világosodott, úgyhogy mindjárt megnézzük a Balatont. Idefelé tudjuk megnézni, mert hogy visszafelé sötétben fogunk jönni. Kijöttem ide a folyosóra, mert hogy pont a másik oldalon ülök. Bencének BZ.
jó? Most jó? Hát, nagyjából jó. Most jó. Külön van. Akkor teljesen lépőszak. Jó. Egyelőre ennyi. Tejföl nélkül. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Adjon. Köszönöm vele, köszönjük. Tudom, azt láttam. Fizeték.
kártya van el. Igen, csak az a probléma, hogy most annyira rohangat minden, hogy érkeztek egészség, forint nem nyomod ára, se 20 vagy van, meg kell rávent más elküldeni. Van még 2000 forint, mondjuk akkor abból még az üzemjészt. Jó, akkor forint. Akkor valami forint. Jó. Már megint zaj. Köszönöm szépen. Megismerek itt ebből olyan másik helyet. Értem, de ez így kilengedhető. Szerencsésen megebédeltünk, az étkezőkocsiban nem tudtam nektek snitteket felvenni, mert hogy teljesen tele volt az étkezőkocsi. Hát remélem, hogy nem ettük ki teljesen a készletet, és majd visszafelé is jut kaja. Most ebédre nagyon finom töltött káposztát ettem, jó kiadós is volt, úgyhogy most ilyen ünnepi menü van, ilyen adventi menü az étkezőben ezen a vonaton, úgyhogy tök jó. Van karácsonyi burger, meg ilyenek. Úgyhogy még leszállás előtt megebédeltem, hogy ott azt a rövid kis időt, amit Zágrában töltünk, az ne kelljen erre pazarolni, bár azért egy jó csevapot lehet, hogy be fogok dobni, hogyha találok, hogyha szembe jön. Viszont azért biztos, hogy főpárnak látni. Ezzel is felváltozni. Legyen a biztonságos, és ezt a megtudás a mélyítás. És akkor erre van. Egyébként nekem is. Ahol voltunk, nem volt.
Ez a jelenet akkor két videóban is fog szerepelni, egyrészt az utazósban, másrészt viszont akkor most kezdődik a zágrábi városnéző, körbetekintő, csavargós videó. Leszállunk itt a vonatról, és akkor most az a koncepció, hogy a városról a utazós videóba csak egy pár snittet vágok be, és akkor csinálunk külön egy ilyen városnézős történetet. Ugye ezzel a vonattal érkeztünk, én a horvát stokkban kaptam helyet, de vannak rajta ugye magyar kusettkocsik, fekvőhelyes kocsik, meg ugye volt resti kocsink is, úgyhogy nagyon jót utaztunk. Hát egy kicsit hosszú volt az út, meg összeszedett a vonat egy kis késés, de hát ennyi belefér. Kicsit belehúzunk a városnézésbe, és akkor így nem lesz probléma. Ugye egy szűk, így már egy szűk 5 óránk van itt Zágrábban. Egy kicsit rohanós ez a történet, de hát egy nap alatt megjárni Zágrábot így volt lehetőség vonattal. És akkor mindjárt egy kis urbexel kezdjük. Szerintem ez a dolog, ez egy ilyen podgyászlift lehetett, de ide nézzetek, ez kicsit így el van hagyatva. Nálunk is vannak ilyen, ugye megszűnt a vasúton a podgyászszállítás, és szerintem ott is ez tehetett be ennek a történetnek. Nálunk is vannak állomások, ugye, ahol vannak ilyen podgyász aluljárók külön, például Szolnokon és Kelenföldön, és ugye nem nagyon használják őket semmire, mert Kelenföldön már lehet, hogy nincs meg, de Szolnokon igen. Ide nézzetek, van ilyen vagonhoztál, nem tudom, hogy működik-e, érdekes. És akkor ez a horvát gép húzott minket Gyékényestől, ugye Gyékényesig a Trakszal jöttünk, a 22-es Veres Sándoros, és ezt a gépet kaptuk, ugye Gyékényesen irányváltás van, és ez húzott minket. Ugye egy időben ilyen gépek bejártak Budapestig, ilyen futáskiegyenlítés, vagy valami ilyesmi jogcímen, azt hiszem, hogy talán a 90-es évek végén 2000 körül, de ma már ilyennel nem találkozhatunk otthon. És akkor egy röpke körbetekintő ilyen pályaudvari történet. Hát ugye ez Zágrábnak a fő pályaudvara. Hátul áll egy tolatógép, olyasmi, mint amilyen a osztrákoknak is van, ilyen kis dízel. És itt viszont a pályaudvar oldalában van egy ilyen kis szerkocsis gőzös, ezt akkor megnézzük közelebbről. Hasonlóak voltak nálunk is, és a háttérben egy Tátra villamos halad. Ezért drukkoltam, hogy legyenek régebbi villamosok is, mert hogy a fotókon csak az új alacsonypadlóst láttam, leginkább a frissebb fotókon és videókon, de ahogy néztem, kb. A fele a flottájuknak alacsonypadlós, az új kocsi, és akkor ezek szerint még járnak a régiek közül is. 125 052-es. Nálunk is voltak hasonlók, 326-os, 327-es, 335-ös sorozat. Most, hogy ez melyiknek felel meg, azt nem tudom, meg hogy egyáltalán megfeleltethető-e neki, de egy kicsit körbejárjuk, és megnézzük, hogy hát ha van rajta gyári tábla, itt mellette pedig egy emlékmű, szerintem ez valamilyen holokauszt emlékmű lehet, vagy kitelepítés, vagy ilyesmi. Azt is közelebb megyünk, és megállapítjuk, hogy mit látunk. Ugye 125-ös sorozatú a horvát vasúti besorolás szerint. Gyönyörű gépecske. És kicsit körbejárjuk. Hát igazából fel is lehet rá menni, de én csak a kamerát fogom rá feldugni. Egy kicsit így a konyhára, hát egyet fellépünk, hogy látszódjon a konyha. Egy tipikus gőzös belső. A töltésszabályzó és a gőzszabályzó, a többit nem tudom, hogy micsoda, azt ne kérdezzétek. És ugye ott van a kazán, itt hátul a szerkocsiban pedig a szenet és
alul a tartályba pedig a vizet tárolták. És akkor itt van egy valamilyen tábla, hogy 8,8 tonna szenet lehetett belepakolni, és 12,5 köbméter vizet. Ezzel azért messzire el tudott menni a gőzös. És akkor itt van róla egy ilyen kis ismertető tábla, és a tábláról megtudhatjuk, hogy van magyar megfelelője, mert hogy magyar gyártmányú, 1891-es gyártmányú a mozdony. Majd megpróbálok róla információt találni, és akkor a leírásba, vagy esetleg így a kép aláírásba beírom, hogy ez milyen mozdonynak felelt meg. Az is lehet, hogy Trianonnál maradt ugye a horvát területen, illetve hát lehet, hogy valószínűleg előtte is itt dolgozott. Kijár a Mikulás vonat, hát azt sajnos nem tudtam felvenni, hogy a Mikulás felszáll a vonatra, mert már éppen indult. A pályaudvar impozáns épületét látjuk, annak ellenére, hogy jönnek itt a kiránduló buszok. Kihasználjuk a zajukat, mert a háttérben már kezdődik az, amiről Zágráb ilyenkor híres, a karácsonyi vásár, és már itt az állomás előtti, nem tudom, hogy milyen nevű téren is történik a dolog, de hát ugye bömböl a copyrightos zene, de így most az utcazaj ezt elnyomja. Egy ilyen kis tátravillamossal utazunk. Ilyen szögletes tátrával, nem tudom, hogy milyen típus, és a vonaton kaptunk villamos vonalhálózati térképet, úgyhogy meg ilyen város térképet, úgyhogy nem fogunk eltévedni. És akkor meg is jöttünk, nem is jöttünk sokat, 2 megállót összesen, és mindjárt benn is vagyunk itt a városközpontba. És akkor egy kis körbetekintő itt a nagy karácsonyi hangulattal, és megnézzük itt a tér névadóját, Jelasics, vagy horvátul Jelasics horvát bán tábornok volt, és ugye itt áll a téren a lovasszobra, ugye a császári hadak mellett részt vett a magyar szabadságharc leverésében, és hát éppen ezért mi nem nagyon szoktuk őt szeretni, viszont itt nemzeti hős, ő törölte el a jobbátságot Horvátországban, és ő alapította meg a horvát parlamentet. Jópofa adventi szelfizőhely.
akkor ugye, ha idegen városba járunk, akkor a piacot muszáj megnézni. Hát szerencsénk van, mert ugye délre értünk ide, de itt szombaton 15 óráig tart a piac, és ilyen jópofa piros ernyőkkel vannak a standok védve, és itt a Jellasics tér felőli részen itt ugye a virág árusok vannak, és föntebb, ott az már talán a felsővárosi rész. És akkor egy kis vasak a falban. Zágráb azon kevés városok egyike, ahol részben megtartották a gáz közvilágítást. Majomkodunk itt egy kicsit. Egy nagyon pici tartalékkaját hoztam, hogyha az étkezőkocsi ma esetleg lenne valami gond. Idefelé nem volt probléma, itt viszont most nem húzom az időt kajálással, csak így a hátizsákból kiharapom ezt a kis banántot. Nagyon hangulatos egyébként itt Zágrábban ez az advent, de nagyon népszerű is, nagyon élik az emberek, óriási a tömeg a belvárosban. És egyébként és kíváncsi lennék egyébként, hogy mondjuk egy sima nyári este is ilyen zsúfolt-e a város, hogy olyankor is ennyire népszerű-e. Ilyenkor adventkor láthatóan igen, és nagyon sokan jönnek magyarok is. Nagyon sok magyar szót hallani. Ugye nyilván egy egész 10 vagonos szerelvényit a MÁV is idehozott ma, velem együtt ugye. 6-800 embert, de amúgy is elég sokan vannak. Érdekes a villamosokon, hogy a forgalmi számnak is van egy kijelzője. Látható a vezetőállás bal oldalán. 4 jegyű forgalmi számuk van. Ugye a viszonylat a 14-es, és hogy azon belül hanyas kocsi. És akkor itt látható a világ legrövidebb tömegközlekedési vonala, a zágrábi sikló, funikulár. Jó nagy sorálás van rajta, de most elindultak végre a kocsik. 66 méter hosszú. Ez egy igen röpke kis vonal, de kényelmesebbé teszi itt a felsővárosba vár negyedbe való feljutást. Persze fel lehet lépcsőn is menni. Hangulatos kis lépcsősoron felmegyünk. Úgy döntöttem, hogy felfelé nem veszem igénybe a siklót, mert nagyon sokan vannak, sorba kell állni. Ugye nekem most kevés időm van, majd lefelé lehet, hogy siklózni fogunk. És akkor itt egy kis népművészet a falakon. És itt láthatók valószínűleg működőképesen, mert láthatóan karban vannak tartva a korábban említett
gázlámpák, tehát ezek szerint itt a felsővárosban még néhány száz ilyet rendszerben tartanak, és ha jól látom, akkor ég is benne az őrláng, és amikor jön a lámpagyújtogató, akkor egy bottal felnyúl, nem is tudom, a csapot nyitja meg, vagy valamit ott elállít, és akkor fog rendesen világítani. És itt már ég a gázlámpa. És akkor itt ránk esteledik, jöjjön az adventi hangulat. Itt nem szól a copyrightos zene szerencsére, úgyhogy tudok nektek ilyen adventi fényeket, adventi vásáros snitteket felvenni. És akkor így gyalog fogok menni az állomásra, mert hogy az állomásig majdnem végig ilyen adventi vásáros, meg ilyen kivilágított karácsonyi fények vannak, és ebből szeretnék nektek felvenni, és útközben természetesen a villamosokat is. Hát én oda a forgatagba már nem megyek be, mert igyekszünk szépen a vonathoz, de szerintem ebből úgy egyszer elég is volt. Fogok jönni Zágrábba, de szerintem nem adventkor, mert hát azért őrült nagy a tömeg ilyenkor itt. Úgyhogy egy sima szürke hétvégén vagy hétköznapon néhány napra biztos, hogy el fogok látogatni, mert tetszett a város amúgy. Meg egyébként ezek a karácsonyi fények is tetszenek, de a tömeg már nem annyira. Látható a zágrábi gyalogdugó. Nem csak motorizált közlekedésben lehet dugó, hanem gyalogosan is. Természetesen itt is az egyik kedvelt téli időtöltés és hobbi és sport a korcsolyázás. Tehát itt egy jó hosszú, ilyen körbe korcsolya pálya található, ahol karácsonyi fények közepette lehet csúszni. Annyira nem látványos, de azért megmutatom, kivilágítva is a gőzöst. És most már közelítjük meg a vonatunkat, és ide nézzetek, hogy mit áll itt a 6. vágány a miénk. Két oldalt vannak ilyen kis csonkavágányok, és ide nézzetek, mit állítottak ide a vonatunk elé. Egy ilyen sinobuszt. Ez valamilyen fenntartási gép lehet, mert ahogy látjátok, át van építve. Ilyen áramszedő van rajta, valószínűleg ilyen alállomási gép lehet. Hát ez egy jó pofa meglepetés. És akkor ott a mi vonatunk. És hát akkor a városnézős videóban el is köszönök tőletek. Itt a sinobusz mellől megyek, felülök a vonatomra. És a másik videóban viszont folytatódik az utazás.
Majdnem elfelejtettem fölvenni az elköszönőt. Igazából úgy lenne stílszerű, hogy még a villamosról, mert hogy ott kezdtem. De már nagyon fáradt vagyok, azért ez egy strapás kalandút volt. Úgyhogy ilyenben nem utaztunk. Nem a Kusetba szólt a helyünk. De hát hiába is szólt volna a Kusetba, hiszen lefeküdni azért nem tudtunk volna. De azért benézhettek, hogy hol nem utaztunk. Ellenben egy jó kis út volt. Én nem bántam meg, hogy elmentem, de nagyon elfáradtam. Remélem, hogy nektek is tetszett. Ha igen, akkor lájkoljatok, írjátok meg a véleményeteket. És köszönöm a csatornatagoknak a támogatást. Én Rikári voltam a Budapest-Zágráb-Budapest utazásról. Sziasztok! Tschüss!